De sziasztok gyerekek! Minecraftozunk. Ugyanúgy kontrollerrel játszunk. És nem hazudok. Nos. Mint lássátok, ugye kontrolleren. És igen, itt vannak világjaim, de hát kezdjünk egy új világot. Nos. Én Jamal vagyok, és Dominik. És volt ez a hang. És szeretném, hogy feliratkozzatok rám, nagyon megköszönném, és bocsánat, hogy jó pár ideig nem volt videó. Így, most muszáj volt kézzel. Bocsánat, hogy jó pár ideig nem volt videó. Hát nem bírtam ráérni, és akkor hát nem bírtam videókat csinálni, úgyhogy most be fogok húzni. És hogyha majd engedi a YouTube, hogy megint bírjak streamelni, akkor majd streamerek nektek. Nos. És tölti nekünk a világot. Nos. Akkor vágunk is egy kis fát. Ugye először kis fát vágunk mindig. És igen, a feliratot itt a Minecraftban kékre állítottam. Hát ugye kék a kedvencem. Szerintem mindenki tudja, hogy állandóan írok YouTube-on. Mindig kéket választok. Mindjárt csinálok. Várjatok. Nos, itt is vagyok. Folytassuk tovább a favágást. Nos, meg is vagyunk a fával. Akkor inventory, és akkor így az egész fát. 12, és akkor így, oké. Nos. Egyet kérek, oké. Jó. Hoppá. Mindig összetéveztem. Nos. Kis kő. Oké. Jó. Ez 8, hát kőszetre elegendő lenne. Így, 9. Jó, majd külön akkor majd csinálunk így kemencét. Akkor. És így, jó. Pont elég. Oké.
És ebben a videóban megpróbálok, hát 3 életem van, hát is nem szó szerint, hanem 3 próbálkozásom van, hogyha 3-szor meghalok, akkor vég a videónak. Úgyhogy itt nagyon kell vigyázni. Nos. Az első falukeresés. Hát azt hiszem van egy olyan falu, ahol van ilyen téli falu, ha jól tudom. Ezt jól megmondtam. Nos. Az a baj, nem tudom megnézni a koordinátákat. Csak nem tudom kimondani. Koordinák. Jó, mindegy, tudjátok. És csak ezt tudom. Ja. Hát jó, meg itt van beállítások, minden csövekés, imítása, hangulatjele, hangulatjeles csövegés némítása, szövegbeszédé alakítás, csövegés, Mojang lesz, Notosans. Írjátok már le nekem kommentben, mi az a Notosans. Akkor jó ejtem ki, hogy Notosans. Vízszín, igen. Sárga. Sárga lesz, az is ugyanúgy vízszín. Oké. Ennyi. Most. Igen. Házat is kell építeni. Nos. Na, alig bírok felmászni. Pár kis parkourok. Jönne! Nem félszív. Hát ki kéne menni ebből a havas bajomból, én szerintem. Csak hogyan megyek én ki innen? Na várjál, kezdjek egy új világot. Hát akkor én szerintem kezdek egy új világot. És akkor egy következő videóban ezt folytatjuk. Ezt a saját világot akarjátok. Egy másik videóban hát ezt is visszük, akkor ez a nem ilyesmi. Nos. Igen, egy kicsit meg vagyok vázva. Nos. Igen, nagyon könnyű ez a kontroller. Én az nem Xbox-on játszom, hanem rendeltem egy külön kontrollert, ami ilyen kínai. Nos, itt is vagyunk a világban. Ja, igen, ebben a világban építettem egy kis házikot. És van is kajám, ami jó, mert ez úgy tűnik, már éhezek. És igen, még mindig nincsen vasom. Úgyhogy... Vagy inkább így jó, nem? Nos. Úgyhogy... majd lemegyünk bányászni is. De nehéz ezen irányítani, halljátok. Igen, itt sütök. Ja, már kis sütötte. Oké. Okay. Akkor itt ágyikó, az itt a volláda. Fákják körbevéve engem. Nos. Akkor én szerintem menjünk le bányászni. Jölő. Akkor én szerintem menjünk le bányászni, nem? Először gyűjtsünk kaját. Hát. Itt egy kis bánya. De nem ide menjünk le, az biztos.
Meg vannak azok a hírek, hogy Herobrine csak úgy meg szokott jelenni, egyik világomban se jelent meg hogy úgy lehet megidézni, hogy ilyen nether blokkok, és akkor középre ilyen arany, egy fákja, és akkor oda csap egy villám, és akkor egyszer csak megjelenik Herobrine, de hát nem. Kipróbáltam, hát azt nem videóztam le, kipróbáltam, és nem jelent meg egyik sebe. Ezt egy külön ilyen shortsba megmutatom. Nos. Egyébként az hogy lehet, hogy itt a kardunkon plusz 5 támadási sebzés van, baltákon pedig 4. Hát akkor kőkard az erősebb, mint a kőbaltak. Hát mindenki egyébként baltával szokta ölni az állatokat, de én karddal szoktam. Nekem az jobb. Egyébként mindenki úgy szokta, hogy akarja egyébként. Két ütésben megölöm magam. Mindenki másképp szokta egyébként. Nem kell ezért szídni egymást, hogy jaj, miért nem úgy csinálom, miért nem úgy csinálom, mint a többi ilyen gamer, vagy ilyesmi youtuber. Úgyhogy ne szidjatok. Bocsánat. És igen, van Alex Csigéres póló. Hát, én Alex Csigér követő vagyok. Mindig is nézem a videóit. Úgyhogy szerintem mindenki tudja, ki az Alex Csigér. Meg is öltem? Wow. Várj, köszönök nektek. Sziasztok. Ezt nézzétek. Sziasztok, gyerekek. Most. Na jó, már a telefonon láttam, hogy milyen furán váltogatja. Mert azért telefon játszom, csak rácsatlakoztatom tévére. Úgy sokkal jobb. Na, csak igaz, egy kicsit laggol az egész. Én szerintem ennyi lenne ez a videó most. A következő videóban próbáljuk a Herobrine-ost, le vagyunk bányászni. 13 óra 14 percig, hát nem tudom, hát akkor én szerintem itt a házam közelében elköszönök nektek tőletek, úgyhogy sziasztok! Jamal voltam, Kolompár Dominik, úgyhogy sziasztok!